Sziasztok! Az előbb, miközben beszéltem, rátévedt a szemem erre a kártyára. Ez egy tarókártya. Én nagyon szeretem egyébként használni, de nem jóslásra vagy ilyesmire használom, hanem inkább egy ilyen önismereti kérdés, gondolkodás, elmélkedés megtámogatására, és úgy döntöttem, hogy most húzok nektek egy lapot, és az lesz a kérdésem, hogy mit üzen nektek ez a kártya ma. És lehet, hogy időnként fogok is húzni, vagy akár mindig húzok egyet a beszélgetés végén. A mostani kártya, az első kártya, az pedig ez. Nyugodtan tekerjetek vissza, fotózzátok ki, és nézzétek meg, mi ez a kártya. Mit jelent, mit üzen számotokra ez a kártya. Úgyhogy jó elmélkedést, most csak ennyi lesz, legközelebb majd jövök. Sziasztok!